Sziasztok! Ma egy nappali sminkes videót hoztam nektek. Igyekeztem egy hordható, kicsit cicásabb sminket készíteni. A sminkemet, mint ahogy szoktam, a szemöldököm kitöltésével kezdem. Hát sajnos nincs sok szemöldököm, úgyhogy muszáj, illetve egy NYX-es szemöldök zselét fogok még használni. Viszont arra jöttem rá, hogy ebben a melegben ez már nem annyira jó ötlet. Ezek a szemöldök szappanok, szemöldök gélek, amikor beüt a hőség, nem annyira jól működnek sajnos. Személybázisként pedig pélőízős pénteket fogok használni. Ugye ezeket a pénteket kiválóan lehet szemhéj alapként vagy személybázis helyett is használni, viszont pélőíznek a péntjeit le kell mindenképpen valamivel fixálni, különben nagyon könnyen berepedezhetnek, és itt nyilván nagyon fontos, hogy jó alaposan el is legyen dolgozva, hiszen ha nincs, akkor nagyon könnyen átüthet az alapozó alól. Egy teljesen random no-name matt palettát fogok a sminkem elkészítéséhez használni. Egy viszonylag egyszerűbb, nem túl pigmentált sminket képzeltem el, egy picit ilyen füstös, cicás szemsminket. A külsővébe felvittem egy világos barna matt árnyalatot, amit egy nagy pufi ecset segítségével elsatírozgattam, illetve megfogtam egy ennél egyel sötétebb barnát, és azt már csak így a szempilla soromba, mint hogyha egy ilyen kis tust alakítanék ki, tovább satírozgattam vele, és gyakorlatilag egy fekete, majdnem fekete árnyalatig folyamatosan egyre kisebb ecsettel a szempilla tövemnél satírozgattam, amíg ki nem alakítottam ezt a szép átmenetes hatást. Ami itt nagyon fontos, hogy nem elég csak felvinni a színeket, hanem minden esetben a mellette lévő színnel össze kell satírozni, hogy minél szebb legyen az összhatás, és hogy szépen egybeolvadjanak a színek. Illetve ugye, amikor már megvolt ez a kis füstös cicás szemsmink, odafigyeltem arra, hogy a szemöldököm alatti rész, ahova a pélújzos pént felkerült, mindenképpen legyen lefixálva, oda pedig egy majdnem fehér matt árnyalatot vittem fel, pontosan azért, hogy nagy megtörjön a sminkem a nap folyamán. Azért, hogy még szebb legyen a szemsminkem, és szép átmenetek legyenek a szemhéjamon, a szemhéjam középső részére egy nagyon-nagyon világos barna árnyalatot vittem fel pluszba, és a szemhéjam első egyharmadára pedig egy bézses színt, illetve a belső szemszukomba egy szinte fehéret, és bár nem annyira nagy különbségek vannak az árnyalatok között, mégis szerintem összhatásában nagyon szépen mutatnak együtt, és feldobtam az alsó, illetve a felső vízvonalamra egy fekete szemceruzát, picit ezzel így kiemeltem a szememet, illetve a Catrice-nek ezt a színkorrekciós korrektorát használom a szem alatti karikáimra, amivel bevallom őszintén elég vegyes érzéseim vannak, mert nagyon szépen kiüti a karikákat, viszont valahogy a terméknek az állaga nekem kicsit olyan túl zsíros. Én mindig minden esetben egy másik korrektort is rádolgozok, szerintem ezt a terméket nem is arra találták ki, hogy csak önmagában használják, viszont a két korrektor együtt nagyon jól hasznosítható, és nagyon szépen elfedi a szem alatti problémás részeket, és nem is ül be az én kis gödröcskéimbe vagy ráncocskáimba. Alulra már nem szerettem volna a szemsminkemet bonyolítani, úgyhogy csak egy sima középbarna árnyalatot vittem fel, nem is az egész szempilla soromra, csak körülbelül így a szemem közepéig. Egy Maybelline-es skin tintet használtam alapozó helyett, és nem is akartam most egy ilyen nagyon durva fedést az arcomra. A kedvenc bronzosító stickemet
használtam a Flormától, ez szerintem szinte majdnem minden sminkemnél megjelenik, amióta megvásároltam, tényleg ez az egyik kedvenc termékem. Ez simán egy ferde pufi ecsettel eloszlattam az arcomon, és mivel nappali smink készül, ezért szerintem nem kell annyira túlzásba vinni a bronzosítást vagy a kontúrozást. Én ilyenkor csak az arcomat szoktam egy picit megbronzosítani, vagy megkontúrozni, illetve talán még nagyon max a nózimat egy picit, de legtöbb esetben még az se, és a homlokom és az állam ebben az esetben kimarad, én azt már a nappali sminknél egy picit túlzásnak érzem. Az ajkam alatti részt azért szoktam egy nagyon picit bronzosítani, vagy akár kis kontúrt oda tenni, mert ez képez egy nagyon lehelletnyi kis árnyékot, és ezáltal is jobban ki lehet az ajkakat emelni vele, picit ilyen dúsabb hatást lehet elérni. Amikor az orromat krémes termékkel kontúrozom, akkor én nem szoktam már külön porterméket rávinni, csak porpudert, és azzal fixálom, illetve ebben az esetben használtam még egy por állagú pirosítót és bronzosítót fixálásnak, ez is egyébként egy flormáros termék, és ezt ilyen kis palettában lehet kapni. Egyébként meglepően jól pigmentált és jó minőségű termékei vannak a Flormárnak. A kedvenc Dior highlighteremet használtam, én általában egy 4 szint össze szoktam keverni, és nekem valamiért ez így tetszik, illetve egy Golden Rose-os szempillaspirált feldobtam. Nem akarok most így nagy túlzásokba esni, úgyhogy egy sima Natur szájkontúr ceruzával kiemeltem az ajkaimat, és ennek a tetejére már csak egy szájfény került fel, és ez gyakorlatilag ennyi volt igazándiból a nappali sminkem, viszont mindjárt megmutatom nektek a végeredményt, de ne menjetek el, mert felvettem sminklemosás előtt is egy gyors kis videót, hogy megmutassam nektek, hogy egy egész napos viselet után hogy néz ki a sminkem, mert sok esetben azért csalók, amikor így mutogatok nektek dolgokat, mert nyilván az egész nap kell hordani, így most a jó melegben ez egy jó kis teszt is volt, hogy mennyire bírja. Nem használtam még pélvízos péntet egyébként személybázisnak, és hát, ja igen, vissza kellett mennem a szemöldökömre, mert annyira meleg van már nálunk, hogy ez a NYX-es szemöldökgél elengedte a szemöldökömet, úgyhogy most már így ebbe a melegbe ezeket a szemöldökgéleket, szemöldökszapponokat kicsit hát félre kell tenni, úgyhogy most jelen pillanatban gondolkodom, hogy mi lesz az a termék, amit majd nyáron is a melegbe tudok használni, és hát íme ez lett a végeredmény, és körülbelül 10 órát hordtam a sminket, amint látjátok, az arcom nagyon durván átfényesedett, egyébként nagyon meleg volt nálunk aznap, viszont maga a sminkem nagyon jól bírta, gyönyörűen fent maradt a szemhéjamon a szemsmink,